Képzeld el, leszették a fenyőfát itt a metrónál. Megnézed ott az erkélyajtónál? Sőt, képzeld el, lefotóztam, amikor már leszették a díszeket. Meg akarod nézni, gyerek? Itt az emelő, és itt van fönt az ember, vágja le a galjakat. Tudod? Ott. Szedi le a galjakat. Sőt, az alsó galjakat már le is vágta. Ott egy fűrész a kezébe. Látod? Nem tetszik? Na most nézd meg még egyszer. Így, és utána megnézed az erkélyajtónál. Azt látod, hogy nem látod. Ott van még a tartó. Ott a könyves kocsi mellett. Képzeld el, azt mondták, hogy fűtőanyag lesz belőle. Igen. Te választasz sütit? Hát nem tettétek be az anyasütit. Kekszi. Biztos, hogy ezt kérsz? Nézd, azért én beteszem, hogy tud választani. Figyelj. Kérek. Itt kell lennie. Csinálunk róla egy fotót. Így. Tessék. Anyasüti. Humuszos, van lencsés, van anyasüti, van ez a édes, van perec, és van kréker. Kekszi. Nyert a kekszi. Jó, rendben. Tudod, van ez a pont, amikor kilátsz a Tétényi útra. Ez mindig nagyon izgi. Na most már ki is látsz a Tétényi útra, ember. Az ágyadból. Ha? Gyere, nézzél ki a Tétényi útra, nézd csak! Nézd! Figyelj! Autók. Hetes busz. És abban a pillanatban, hogy ezt ráeresztettük, akkor most már a sinem van. Sinem vagy, öcsi. Utálod? Sajnálom. Még egy kicsit. Az élet nehéz. Most azt fogjuk meglátni, hogy vajon leér-e a talpad a földre, parkettára, mert ha nem, akkor viszont itt még valamit ki kell találni. Aha. Nem ér le a lába. Så, lappa stod That's the truth. Get over it. As noted earlier, the Brihadaranyaka, Upanishad, tells us
that the head of the sacrificial horse is the dawn, its eye the sun, its members the seasons, its joint the months and fortnights, its feet the days and nights, its palaces, monasteries and pagodas, and carried home thousands of slaves and cartloads of gold and jewels. Pastor Brighton. Så. What is your disease? Disease. Yeah. As it started in 95 as a split vision. I saw everything into started recently to have helpers 24/7. I started that 3 years ago. I didn't need it back then. Jeg vet at du er mye god på K. Er ikke det? Vil ikke gjøre skaffe en gang? Det kan være. Vil du ha? Yes. Hát ez lehet, hogy itt fáj. Így érzem magam. Mentem szülni, hamar odaértünk a Sofőrei Kórházba, 10 perc alatt innen. Nem is csillingent az agyamba, hogy hát nem 9 hónap telt el, hanem kevesebb. Közel fulladásos állapotba jött a világra, és hát újra kellett éleszteni. Ő tulajdonképpen 3 napig viszonylag jól volt, bár mondjuk a feje az úgy nézett ki, mintha ilyen lapokból vagy lemezekből összerakták volna, és az volt a bizarr, hogy ezeknek a lemezeknek az éle így látszódott. Tehát nem egy kerekfejű újszülött feküdt az inkubátorba, hanem egy teljesen kiterített gyerek, aki sem a lábát, sem a kezét nem tudja emelni. 6. hétnek a végére egy ilyen speciális szem tünete lett, hogy előre néző tekintettel az íris így lecsúszott. Gyorsan elvitték CT-re és röntgenre. Annyiféle cisztáról hallottunk meg, de az, hogy az agyba is lehet ciszta, az valahogy úgy nem jó. Ciszta, de hogy nagy. Akkora nagy volt a ciszta, hogy az egész agyállományt így eltolta balról jobbra. Ilyenkor az a megoldás, hogy ezt a cisztát leeresztik, hogy hetet eltöltött az amerikai úti idegsebészeten, és 10 hetesen megbeszéltük a gyerek gyógyásszal, hogy akkor mehetünk haza. Mondta, hogy anyuka ugye tudja, hogy ez a gyerek sérült, és így nézett így egy percig, és ezt, hogy sérült, akkor hallottam először a 10 hét eltelte után. Agyi bénult, atetotikus gyerek. Ez az ő diagnózisa, hogyha nagyon ragaszkodunk ehhez. Én eredetileg vegyésztechnikus vagyok, de aztán a 90 előtt kezdett a természetgyógyászat valahogy így láthatóbbá válni a hétköznapi ember számára, és valahogy olyan egyértelmű volt, hogy nekem ezt kell csinálni. Ehhez azért koncentrálni, tudni kell, meg jelen lenni, és hát Ágostonnal ez nem lehetett, tehát most is még így végig mondom ezeket a mondatokat, biztos, hogy kb. 3-szor közben rágondoltam, aki itt van tőlem 5 méterre, és nem tudok úgy, vagy nagyon nehéz, hogy ne gondoljak rá. Sono nuove opporla.
Jag minns. Bägge två? I've only been an assistant for some months, I think. I began in the beginning of December with Kjell Christian here. Both my mother and father are teachers, so I thought that working with people would come naturally. So this was a good opportunity, and also your father and my grandfather were friends. Ja, associates. Yeah, friends, associates. Du laga i kaffe. Ja. Men den också går ju bärligt. Men chilla på den. Ja, man paprika. Beskriv en paprika. So basically, I just saw an ad that was where the job was listed, that they needed people, and I just applied and interviewed with Kjell Christian and Toril, and then I started. There's not really anything special that is required. Everyone can apply and get the job, but once you have it, you might need to partake in a course at least that kind of goes through what is expected of you. But you don't need anything special in regards of education or nothing. So anyone can be an assistant. Biztos sok az ellátott. Milyen telefonszámon fölhívni, hogyha szeretnék egy kis segítséget kérni, hogy elhozzák a pelenkákat a gyógyszertárból, mert sok. És nekem mindig kétszer kell fordulni, és hogyha mondjuk a János vagy gépkocsi vezető el tudná nekem egyszer egy időbe hozni. Ki az, aki a Márta helyett van? Hogy hívják? Geyer Katalinnak hívják, ugyanazon a számon. Igen? Akkor jó, mert én azon próbálkoztam, de nem vették föl, illetve kinyomta. Akkor tovább kitartóan próbálkozom. Igen, mert én azt javaslom, 1 óra után próbálja meghívni, mert kiestek a személyi segítők a támogatószolgálatból, és a Kati, aki most Jézusom. Ő van most kint gondozni, azért nem veszi fel. Hát éppen most kerültem olyan helyzetbe, hogy Ágostonnak az egyszer használatos eszközei, pelenka, betét és alátét, olyan mennyiség egy hónapban, hogy kézben nem tudom elhozni a gyógyszertárból, tehát autóval kell menjek, de itt, hogy én most mikor tudom őt itt hagyni, mert azért ez csak egy 3-4 óra, és akkor segítséget kérek a szolgálattól, ami itt a kerületben működik, és éppen most mondták, hogy nyugdíjba ment az egyik gondozó, a másiknak meg lumbágója van. Tehát akkor nincs. Tehát van egy működő rendszer, de miután most végigmondtam, igazából nincsen senki. Ez az egyik alapvető, tehát egy hivatalos segítséget nem tudok kérni. Úgy tudom, hogy a kerületben működő ilyen magán szolgáltatók vagy szolgáltatásokban is kevés ember van. Nem is tudom, most hirtelen nem tudok mondani, hogy van-e olyan ismerősöm, aki ezt igénybe tudja venni. Tehát így hivatalosan nincs, és ahogy szoktuk mondani, már pénzért sincs. Jag känner inte honom, men du står här wondering. Doris, your sister is an assistant as well. Annars ska du ha
Middag bort med oss, vad det skulle säga. Ja, så du ska äta, laga middag. And you are the boss of the assistant? Yes, yes. Because Che Christian can't be the chief himself, I decided to do it. The Norwegian law say that everyone have to be in their own house if they want. So the community have to work for it, and it will cost much more to have Che Christian in a institution also. So having that thing that Che Christian have now is much cheaper for the community. I needed to have some privacy, and it's almost expected of you to have your own flat. I really like to live on my own, so I try not to tire Osman out or break him. And how many assistants do you have? 7 or 8 Yeah. assistants. Yeah, it's about 7 who are here on a regular basis, like week to week or day to day. Szia, Zeuszka! Vissza. Jó van. Nem figyelsz, Kriszti. Nem lehet a fej. Itt támaszkod. Nagyon szép volt. Nagyon jó. Így. Itt meg úgy. Jól van. Köszi. Köszi szépen. Még rám is nézel? Jó. Ilyen hátizomzattal. Nagyon jó. Meg mi minden kell még ehhez. Jól van. Na most én megyek kutyát sétáltatni. Tudod, mit kiteszem magamat? Farkas Krisztina. Farkas Krisztina megy kutyát sétáltatni. Mit csinál? Kutya sétáltatás. Te megmész oda az erkélyajtóhoz. Integetek neked a túloldalról. Oké? Jó. Ott fogok állni annál a táblánál, ott. Meg annál a nagy szürke karikánál. Rendben? Oké? Megigazítalak egy kicsit. Kényelmesen ülsz? Jó. Így. Bizsú. Mindjárt jövök. Gyere. Pár pillanat egyedül Lacira, az apukájára tudom hagyni. Nincs sem rokon, sem ismerős, sem hivatalos ember, akire rövidebb, hosszabb idejére meg egyáltalán nem. Mert nem, rövidebb időre sincs, nincs.
Jó napot kívánok! Neki nem menj! Júj! Majdnem! Mi volt a leghosszabb idő, amire Ágostont magára hagytad? Hát volt egyszer olyan, hogy az apámnak volt valami baja, és egyszerűen nem tudtam otthagyni, mert vártunk valakire, vagy a testvéremre vártunk, vagy valami ilyesmi. Aztán 2 óra volt, de ha én átviszek neki enni valamit, azt most már mérem az időt, van úgy, hogy 40 perc alatt megjárom. Itt vagyunk, láttál minket? Ilyen hideg van. Nem ilyen, jó? Végül is Ágoston így valahogy így eltölti ezt az időt. Inkább engem zavar, hogy egyedül van. Nem is tudom, hogy miért zavar. Kicsit zavar, hogy egyedül van, de éppen nemrég mesélte egy anyuka, szintén sorstárs, hogy van, akit az ágyba fekve hagynak ott 4 órára, mert el kell mennie dolgozni. Hát, na azt nem. The morning shift has probably been a bit sleepy when you put them on. So yeah, that's actually the wrong shoe for the wrong foot. On the switch? Yeah. One shift doesn't have anything particular to do. It depends on his schedule and I guess the condition of the house. If it's messy, you clean. If he's hungry, you make food for him. Some shifts, like my shift, are kind of expected to make dinner, but it's not like it's not necessarily something I have to do, but it's something that I maybe should do. This is a golf set, and this is what he wants me to do now for you to show off. I know how to swing the club, but I don't know how to hit the ball. Basically. Må jeg virkelig ta et slag da? Hæ? Jeg vet ikke om du har ballene heller, det? Der skal man. Ja, du kan ha ballene. Nei, ok. Nei, det var S-en, var ikke den du skal på? Så gjør det her da, for her mye bæsj og sånn, ser du så. You're my coach. Ja. Okay, no power, just swing it. Oh. And how can you find an assistant? Then we go to the newspaper and we use the internet on Facebook, yeah. And then they come in for interview, and me and Christian decided if they are going to have a job. Yeah. When I are hiring people, they have to know that it's Christian who is decided what they are going to do every day. So they have to listen to him and don't do things by themselves. Sometimes it's difficult, also in Norway, I think. So I have to go many rounds to find people who I want. So it's not very easy, but there will always be someone who wants the job. Så lås. Ja, den klarer jeg. Ja, 1, 2, Ja. Nej, har Pilipus. Ja. In Ålesund, our house was very small, but when he stopped walking in the stairs, he couldn't come to visit us. So that's why we decided to build like this. So now he can't come from his house. Suddenly he is outside. Oh.
Ja. Jag vill ha han. Ja. Jag tar lägger något. Det är han som får socker. Vad har han hittat? Han ska skära något för det. Nej. Ja, shit. Det gör så. Vad heter det? Bra. Before he got assistant, there was sometimes Toril had to give him the dinner. Sometimes me. We wanted everybody to have warm dinner. So sometimes when it was me, mine was cold. But that was very good when we got assistants in the house, because then we can eat together. He goes with us to big family parties. There is an assistant with him, so we can be in the party as usual, and assistant helps him with the food and everything. So we don't think of that. We are only a family around the table. We don't need to be worried anymore because Kjell Christian has good assistants, so that's good enough for him. It's good enough for us. So we are satisfied. És milyen sűrűn tudsz jönni Ágostonhoz? Hát minden szabad napomon, és akkor úgy általában minden, amikor éjszakás vagyok, akkor minden második napon szoktam jönni reggel. És akkor ez ilyenkor tehermentesítés, gondolom, hogy tisztelt. Hát végig ez a cél. Ez a cél. Ugye amikor idejövök, akkor ugye pihenőid az elég kevés van neki. Így akkor sem pihen, amikor én itt vagyok, hanem azokat a dolgokat intézi, ami esetleg kicsit nehezebb lenne. Úgy általában az ügyintézésből nagyon profi. Tehát ő mindent elintézett eddig. Lehet, hogy én is meg tudnám csinálni, de én ilyen műszaki antitalentum vagyok, úgyhogy ezekben a dolgokban én sajnos nem tudok segíteni neki. Inkább csak az időmet áldozom a cél érdekében. Ennek sonában kötülönálnos? Hol is? Jó. Kulcs, maszk. Kulcs, maszk. Sziasztok! A lábasban. Még nincsen megfőző, ugye? Tessék? Dehogy nem. Hol? Micsoda? Tojás. A mosogatóban. Ja, jó, oké. Hát én ilyenkor el tudok szabadulni, de hát most kikészítettem nekik mindent, és azért időbe haza kell érni. Sokáig nem lehet őket egyedül hagyni, mert a tűrőképessége az nem korlátlan. Hát 8-nál tovább nem szabad távol lennem, de az a legjobb, hogyha mondjuk 6-ra hazaérek. De hát
Milyen kedves, hogy végül is most eljött. Mikor van Ágoston szülina? Január 18-án 19 éves lesz. Jár neki egy póló. Mert hogyha meghallja a rádióba, hogy Fradi, már akkor mosolyog. Ottatlan. Szóli fejelt el. Pavár. Zané. Zabice. Pavár. 1-0, és ugye Adamunak volt még egy óriási zicser, amiből simán lehetett volna 2-0, ha nem ment Pavár. Züle. Szabadrúgás közben. Megint szabadrúgás. Sokat szabálytalankodnak. Nagy nehezen el tudta végezni a szabadrúgás. Züle. Minden ez lehetőségtől. Lágy labda be középre. Jó csúsztatás, helyzet, és az egyenlítés is összejön. Gól! A 90. percben sikerült egyenlíteni. Gól történt! Gól történt! Nem bírta ki az Salzburg. Egy lehelet finom labda ért. Nézzek, hogy örülnek. Amit aztán el lehetett juttatni Komány. Ez a fekete fiú. Egy gyümölcsöset. Azt mondom, hogy láthatod, az a 15 vagy. Mindjárt hozom. És ugye az Inter azért nem egyik el. Van almás, sárgalépás, csak van. Mondjuk egy ilyen top 10-es listának az alján. Ezt. Narancsok talán ne. Meg a magyarók se. Követek? Vagy ez egy cékla? Cékla és fekete ügy. Jó lesz. Az a tányér. Ízes tekintetében egy érdekesebb. Nem kell. Zárva ezt az időszakot. Kezdődhet az összefoglaló, úgyhogy minden további részben nézzük a kommentátorától. Faragóikászókkal is. Mi lenne akkor, hogyha te valamiért kiesnél Ágoston ápolásából? Nem tudom. Nem tudom. Ez gyakorlatilag egy megoldhatatlan helyzet. Mert a rövid távon megkérhetem az édesapját, hogy vigyázzon rá, megkérhetném hosszú távra is, mondjuk egy 24 órára, vagy 4x24 órára is, de akkor egyeztetnünk kéne, hogy én mikor megyek mondjuk kórházba, hogy neki mikor vannak szabad napjai. Ugye egészen más rendben dolgozik, mint egy átlagember. És senki más nem volna, akit ide hívhatnék. Esetleg megkérhetném még a nagy lányunkat, de neki nagyon sok minden így praktikusan nincs is a kezében. Sok mindent tud, mert hát ezt nézte 18 évig, de nem tudja, mert nem gyakorolta. Úgyhogy elég nagy baj lenne, ha én kórházba kerülnék. Te tudnád venni az ő szerepét? Hát nagyon nehezen. Nagyon nehezen. Nagyon ez ilyen állandó beszélgetés témája közöttünk. Nem tudom, hogy képes lennék erre. Nem tudom. És mi az, amit nehézséget látsz benne, vagy mi az, ami szerinted a legnehezebb ebben? A 24/24. Az, hogy 24 órába készenlétbe beállni. Do you have a night shift? Yeah. Starts at 11. Kind of a sleeping shift. If he wakes up, you have to get up. So sometimes if he doesn't, if he has to go to the toilet a lot or can't sleep, you can't sleep either. So sometimes it's very relaxing. Other times it's more work. Okay, so this is where the assistants sleep. So here we need to make our beds ourselves. So
So we sleep here and Kjell Christian sleeps in the other room, and he has this alarm which hangs around his neck, and when he presses that it alerts the assistants that he needs help. Yeah? Yeah. And I think it's really loud. I haven't had any night shifts yet, so I don't know. Salvan. Salud. I try to make myself useful. So if there's something to do like washing the floors or cleaning something, as long as it doesn't disturb him. It's amazing. So I'm a bit nervous about it. I bet you are. I don't get to play piano in public very often. This means a lot. I'm going to give it my all today and hope I can impress the judges and the public. Let's do it. I'm 19 years old, so I'm having a year off, gaining some money and experiences. Me and Osman, we're here a lot. We're kind of young, and I think it's mainly because this is a type of job that doesn't require any type of education. So it's kind of created as a part-time job or a job for people who don't have any education. Askulas det bästa jag vet. Yeah, there's a little bit of lifting. He needs some help in sometimes into a car and out of his chair. So if you look away from that, it's not, I don't think it's a hard job. I have 2 part-time jobs, so yeah, together it's full-time, but it's not, they are not connected. In Ørsta there's a institution, I don't think if I could call it that. I work with some mentally disabled people there, so autists and that kind of people. Do you want to be an assistant in your whole life? No, I don't think that's the route I'm going to take. But it's, I think it's really fun because you're helping someone. Tudod, hogy csináljuk most? Másik kezedet szoktam megfogni. Így. Ez az új módi. Ezt
Oké? Emeled a lábad? Ezt. Kicsit. Na, még egy kicsit. Így nagyon nehéz lesz. Na gyere, húzzuk meg. Így. Na jó, akkor a másik, jobb kezedet. Ide adod? Nem? Akkor ezt fogom meg. Ez nekem úgyis jobban tetszik. Hoppá! Figyelj, szólja édesanyának, hogy engedje el a hevedekből a kezedet. Szóltál? De jó. Elviszük az egész kerekesszéket. Tokostól, vonóstól. Gyere, hopp. Jó. Indulunk. Fordul. Várjál, megnézem, milyen az íz. Jó, nagyon jó. Pont jó. Lábad. Egy gondozót igénybe venni hivatalosan éjszaka, ezt így nem is tudom értelmezni. Tehát a szállítót nagyon szeretjük, de azt is biztosan tudom, hogy ő nagyjából 2:30 dolgozik. 3 óra, 4 órakor és 5 órakor már nincs. Nincs. Tehát éjszaka sincs. Tehát, hogy nem, éjszaka nem járunk sehova. Hol szól? Tényleg? Nem találunk 24 órára gondozót. Nem találunk 24 órára 2 gondozót. Nem találunk 24 órára 3 embert, aki részben amihez ért, vagy amihez kedve van, vagy ami számára elfogadható. Vagy nem találunk 24 órára egy szakképzett gondozót, akinek ez a szakmája, aki ezt csinálja a fizetésére egy szociális ellátóba, vagy egy napközibe, vagy egy lakóotthonba. Amikor megpróbáltuk ezt a 24 órát egyszer így feldarabolni, hogy jó, akkor jöjjön valaki délelőtt, mert csak mellette kell ülni, akkor utána jöjjön valaki ide, aki etettél már ilyen gyereket? Nem, soha, gyere, megmutatom, megtanulta. Akkor tudnál-e estig maradni, és akkor már így nehéz volt neki. Akkor úgy is kombináltuk egyszer, hogy akkor csak édesapa munka előtt felugrik és átöltözteti. Tehát, hogy fix ágy helyzetbe legyen. Jó, de mit kell csinálni vele éjszaka? És akkor kezdődött a legnehezebb része a 24 órának, mert hát nem kell igazából semmit se csinálni, de olyan nyomta a felelősség ezt a hölgyet, hogy végül is nem vállalta el. Tehát 24 órát most megszervezni, az egy lehetetlen feladat. Köp. Köp. Nem köpsz. Ahogy szoktuk mondani, hogy ez 24 órás felügyeletet igényel egy ilyen gyerek, egy fiatal felnőtt, az igazából mindig az előző estén kezdődik szerintem, mert annyira jellemző, hogy valamilyen sérüléssel bírók nem alszanak, és akkor már úgy fektetjük le ezeket a gyerekeket, hogy na vajon, hogy fog aludni, alszik-e nem, és persze a másnapi mi állapotunk is ettől nagyban függ. Nem elkezdünk egy napot, hanem tulajdonképpen így folytatom az előtte való napot.
Van még erőt felemelni? Így? Fejed? Fúha. És van. Köszi. Kész. Jól van. Valahogy összeáll este 8-ra, és akkor olyan békésen együtt tudunk vacsorázni, akkor ki teszem az ágyára, a pizsamát kap. Leszoktam vinni a kutyákat sétálni 10 perc így a ház körül, mert az jár nekünk. Amikor már biztosan tudom, hogy ő alszik, szuszog, helyzetben van, nem tud magába kárt okozni, az biztos, mert úgy van kitámasztva, kipárnázva az ágyába, tehát ezt biztosan állíthatom, hogy semmi baja, akkor lemegyek a kutyákkal. És akkor, amikor lefektettem és biztonságba helyeztem és elaludt, akkor kezdődik a következő 24 óra. Kom igen. 4. Ta en till, men pass på att köra ut bakom. Han var lite stövet. Ja, jag tror jag gör sån här. Ja. Får du hålla släppa. Reser du upp, Christian? Ja. Ja, och så håller du där. Each year he have, let us say, 100,000 crowns that he can use on to pay us assistant, to make money for the holidays, and everything that Christian have to have for his day. Now Christian have 100, I think it's 160 each week, hours each week. Sometimes we can use 2 assistants, so Christian can travel around. He is going to Turkey now in the summer, and then he is going to have 3 assistants with him. Christian is paying for his, and the assistants get it for free. Det var en sån pinne. So is it exhausting for you? Det är så gott att få bevega sig, va? Så länge. He have more freedom to do things, because there is always money. Not always money, because if he use 100, he can't do it anymore that year. But every year he got 100,000 to spend on these things. I would say the salary is pretty good, but I haven't really worked too many places. But it's better paid here than at the bar I used to work at, for example. Ez az leglepetés. Ford is légy szíves a csuklódat. Köszönöm. És mehet a vonal. Na, szóljon a kéz. Az. Gyönyörű. Ó, ez már jó régen volt ez a betű. Emlékszel-e még rá? Nézd csak, emlékszel, hogy törpék? A törpék. A törpék országában jártunk, és ők tanították nekünk az összes betűt, és pont az iskolában ott voltak a mi törpéink is. Itt van a keze, és itt van a törpe. Nézd csak, egyik keze, másik keze, és itt van a lába. Emlékszel még a törpénkre? Giliszta. Hallod-e benne a t hangot?
Vagy nem? Innen középről indítsad. Igen, úgy bizony, nagyon jó. Utazó tanárként 1 éve járok hozzá, ebbe a tanévben kezdtük, de a közös munkánk az már régebb óta tart. Hát jó lenne a kommunikációs stratégiáinak a fejlesztése, hogy az mindig flottobbul menjen a kommunikálás idegenekkel is, és akarjon is kommunikálni velünk. Hát és én azért nagy hangsúlyt fektetünk arra, hogy az olvasás, hogy a betűknek a megismerése is, hogy elkezdjen olvasni, és saját maga majd kirakjon szavakat. Jöhet a következő. Olló. Olló. Hallod-e benne a t hangot? Olló. Igen, vagy nem? Olló. Nem. Így van, nincsen benne. És járhatná egyébként Ágosan iskolába is? Igen. Igen. Hogyha lenne férőhely, akkor ő járhatna, és ott is megkaphatná, és akkor a heti 20 órát kapná meg. Mert amikor bekerül a rendszerbe egy gyerek 6 évesen, ott 23 éves koráig vannak bent. Mert hogy addig jár nekik, és kaphatják ezt, és vehetik igénybe ezt a nevelési formát, és hát nincsen annyi intézmény, ami képes lenne ezt így ellátni, szóval igen, nincsen elég. Jó, ez mit hoztam? Hát így könnyű, hogy itt masszás kapó közben. Figyelj, ezt leteszem, fordított. Egérhasználat. Oké. Az elég. Milyen furcsa dolog, nem mondták, hogy van ilyen, hogy ápolási díj. Egyszer csak így hallottam, hogy hát miért te nem veszed fel az ápolási díjat? Akkor került Ágoston az iskolába, és akkor kaptunk 10 évvel ezelőtt valami 30 000 forint, valami ilyesmi volt. Na, és az idők folyamán fölemelték valami 52 000 forintra, Ágoston meg én így vizuálisan belekerültünk ebbe az ápolási díj kampányba, és akkor a követelés azonnal 100 000 forint volt, és 2022-re akkor emeljék föl a minimálbérre, ami most lesz 180 000 forint nettó. És nektek elég ez az összeg, hogy meg tudtok ebből élni? Hát én nagyon sok segítséget kapok, azt tudni kell, tehát tényleg nagyon sok segítséget. De éppen valahogy most ebben a hónapban így végig gondoltam, hogy mennyi mindent kéne csinálni, amit így nagyjából fogalmam sincs, hogy hogyan fogok megoldani ebből a pénzből. Csak a legegyszerűbb, hogy betört a kisbusznak a szélvédője, és most mondta a szerelő, hogy 35 000 forint. És így... Tudod, mi van ebben? Aha, ilyen nagyon jó. Van benne lencse. Szeretnél belenyúlni? Igen? Ugye egy szakmáért elfogadható a 180 vagy 150 000 forintos fizetés. Egy szakma. Egyszer átnéztük egy anyukával, hogy hány szakmát végzünk, hány szakmának vagyunk tulajdonképpen minden nap a képviselői, illetve gyakorlói, és fogtuk magunkat, és egyszer összeírtuk. Neurológus, gasztroenterológus, allergológus, pszichológus. Ezek után házi orvos, fejlesztő gyógypedagógus, gyógytornász, dietetikus, a speciális étrendje miatt, sofőr, betegszállító, gondozó, és hát a jogszabályok ismerője. Amúgy meg anyuka szeretnék lenni, vagy vagyok, akinek igazából semmi dolga, csak szeretné a gyerekét. Csicseri borsó, bablence, fekete szemű menyecske, ne menj haza este, mert megbök a kecske, pattantyúm. Vino, no? And this training is provided by the state, or he has to pay for it? He has to pay an amount at a time, but if he pays more than
Yeah, and after when he has paid 2,000, then the state pays the rest for the rest of the year. Terapi eller den här ja, bra. Ja. Hur är det på den här? Ja. Ja. Every so often he gets funds from the state to buy a new car, which he can use for personal travels and such. Kolla här. Choklad med mjölk, choklad, cappuccino, kaffe mocca. Bland så? Ja, så. Hello, szia! Mi a helyzet, Jelvis? Nincs semmi különös. Gyerekek? A kicsi otthon van karanténban, úgyhogy a mai nap csak ezért jöttem be. Karanténba? Igen. A legkisebb? A legkisebb. Hát, hol szedtél a persze? Ő nem, Obó néni véget. Köszönjük. Azt kell tudni, hogy nagyon szereti ezt az embert. Neki egyedül utazni egy idegennel, akit szeret, az valami, az az önállóságnak egy ilyen megtestesülése az ő helyzetében. Mikor berakja a buszba, akkor valami olyan magabiztosság van Ágoston arcán, olyan tuti az egész helyzet. Nekem emiatt nagyon fontos. Van végre egy helyzet, ami nélkülem történik. Jó reggelt! Jó reggelt! Szia! Sziasztok! Áthoztuk a rágot. Jó reggelt! Buona? Az? Jó. Nagyon üdítő tud lenni, mikor a napközibe megy Ágoston. Nagyon érdekes ez a 3 óra, amit egymás nélkül töltünk. Tehát amikor nem kell gondolkodni igazából, nem kell feladatokon vagy megoldásokon gondolkodni, az valami egészen könnyű. Még akkor is, hogyha az alatt a 3 óra alatt mondjuk 4 fontos hivatali teendőt megoldok, a postától, a beszerzésen át, a telefonon. Ja, itt van az iskolának a tanulói jogviszony szerződése. Akkor ez kell. Tulajdonjog volt még egyszer valahol.
Igen, nem baj. Ezt is elvisszük. Ez elég lesz. Csak egy cseppet teszünk rá. Jó. Most leragasztom mindjárt, hogy a bizsuka ne szedje szét. Ezt ide föl kéne tenni valahogy. Így lesz. Így valahogy. Jó. Időben nincs kikapcsolódás. Tehát azt nagyon szeretem, amikor úgy kell elmenjek beszerezni, hogy nem kell gondolni semmire. Abban van némi ilyen lazítás, de nem kikapcsolódás, mert biztos, hogy mindig miatta, vagy érte, vagy ő is benne van az ügyintézésben. Amúgy meg nincs. Akkor, amikor őt lefektetem, és elkezdődik a következő 24 óra, akkor mindig van 1-2 óra, ami körülbelül ugyanebbe a nem gondolkodásba telik. Miután rá vagyok kényszerülve, ezért a kerekesszéket is én javítgatom. Tehát akkor, amikor már ő alszik, és nyugalom van, akkor fölkapcsolom a lámpákat ebbe a szobába, és akkor előveszem a csavarhúzó készletet, vagy a francia kulcskészletet, és akkor elkezdem keresni a hibát. Ennek is van egy ilyen lazító hatása, mindazonáltal szükséges. Te is itt vagy, de jó. Megyünk együtt. Oké, jól van. Bizsuka a legjobb. Szép vagy, úgy. Jó van. Okos, jó kis kutya vagy. Miután nem tudok este elmenni, és azért a klasszikus társasági pihenési vagy kapcsolódási formák este vannak, hát nem. Tehát nem tudom, moziba, nem is tudom mikor voltam, ezen nagyon el kéne gondolkodni. Valamikor Melittával, a lányommal voltunk, biztos, hogy 2 évvel ezelőtt. És Ágostonnal el tudsz járni programokra? Egyre kevesebbszer megyünk. Néha az igazság, hogy már ezt nem vállalom. Tehát az átlagos állapotát is néha nagyon nehéz megtartani, és akkor egy ilyen nagy ingert nem mindig át kell gondolnom, hogy bevállalok-e, hogy utána van-e annyi erőm azt kezelni. Mert ugye az is, tehát lehet, hogy a maga program az jó, de utána enyém az a 24 óra, amit vagy elviselek, vagy nem viselek el, vagy nehezen viselem el, vagy nehezen tudom kezelni az ő állapotát. Szaladunk! Welcome to a short quiz! Ja, vi är igång och det startar som alltid med the breaking news. Or short. Spørsmål 6. Snehvit er vann med 7 dverger. Hva heter denne karen? Snow White has 7 dwarfs. What is the name of this guy? Då du säger kom. She wants to know how often do you go out and do stuff like this, like activities, quizzes, and you know. Once every now and then. Yeah. You do have like swimming on Monday, for example. Therapy riding on Tuesdays. Quiz on Wednesdays. Thursdays you have the day off, usually, and Fridays it's physical therapy. And you usually go to concerts at times, and movies and other stuff, so I would say several times a week actually, but at least once. Hon bygger på ett annat plats,
We have a common hobby is football. So Kjell Christian was a really good football player in his younger days. Så rätt bra. Birgit har gjort någon spörsmål. I like that he challenges me as well as I try to challenge him. So I almost never read books, but when I'm here I read books and other stuff. I try to make dinners, which is much more creative than those I make at home. He's a very happy individual, or he's very fun to work with. He's always optimistic and in good spirits. So it's a joy to work for him. Akkor, hogyha én meghalok, akkor értelemszerűen ott van a másik gondok, az édesapja. Hogy ő ezt hogy intézi majd akkor egyedül, és hogy csinálja ezt az életet, ezen én nem szoktam gondolkodni, direkt nem. Ezeket a gondolatokat én elhessegettem magamtól, mert nem vagyok ilyen nehéz témával nem foglalkozom. Egyszerűen nem. És azért örülök, hogy Melitta tulajdonképpen nem lakik itthon, mert hogy ő nem ragad benne ebbe a rendszerbe. Mert én mindig is támogattam azt, hogy ez ne legyen egy nyomás, hogy ezt neki folytatni, vagy átvállalni, vagy részben csinálni kelljen, hanem legyen egy saját élete. És bátran és nyugodtan folytathassa az életét akkor, amikor én meghalok. Szoktam mondani, hogy hát akkor majd megy a lakóotthonba, és majd az állam ellátja. Mit tehetünk? Mi van mondtál? Megnézed. Nézd meg! Nézd meg! Ezt tudod melyik csapat? Emlékszel a Bödére? Itt játszott a Bödé. Most már nem itt játszik. Ajjaj! Itt is ugyanaz a jel. Boldog születésnapot! Mit vásároltunk? Boldog szülinapot! Boldog szülinapot! Boldog szülinapot Ágoston! Boldog szülinapot!